Üdvünk egy olyan videóban, és a mai videóban itt most nagyon rövid lesz, mert csak ezeket a ízeket fogjuk kirítani együtt, mert csak adta Lamiel Hypercharge. Többet adott, csak én nyitottam, és azzal jutott eszembe, hogy videóban nyitjuk akkor ki már. Első Star Drop, második Star Drop. Jó, rare. Jó, rare. Rare. Így csak ezeket adja be, nem tudom mi. Epic, végre. Sányi. Nem, még egy van. Még hány van? Na, már nyitjuk ki a random. Super rare. Super rare-eket ad csak. Surge skin. D-Surge. Mindjárt. Mythic. Jó, mit kapunk? Bob Daryl csak. Én meg tudtam volna azt venni. Ez az utolsó. Na, csak annyit akartam. Sziasztok.